Köszöntöm a hallgatókat, a Magyarország segít című műsorunkat hallják, és a mai vendégünk a Pest megyei kutatómentőszolgálat vezetője lesz, Balázs László. A mentőszolgálat tevékenységéről fogunk beszélgetni a törökországi mentés kapcsán. Üdvözlöm a műsorban. Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat. Most vannak túl egy nagy érzelmi kihíváson. Mikor értek haza? Ugye a Pest megyei kutatómentőszolgálata tekintettel arra, hogy viszonylag egy könnyű csapatként, tehát 20 fővel és 4 mentőkutyával utazott, így az első hazaérkezők között is voltunk, de hozzátartozik az igazsághoz is, hogy néhány nappal ezelőtt újra Törökországban jártunk, hiszen volt lehetőségünk meglátogatni az egyik általunk kimentett gyermeket a kórházban. Milyen területen jártak a mentési munkálatok közben? Mi Hatályban jártunk, ugye ez egyben egy régió és egyben egy településnek is a neve, tehát Hatályváros gyakorlatilag belváros része volt az, ami dolgoztunk, ugye itt a nemzetközi irányítás által kapott szektorokban tevékenykedtünk, és a földrengés után 36 órával már megérkeztünk a helyszínre, és meg is kezdtük ott a feladatainkat, úgyhogy egy nagyon-nagyon emlékezetes és sok mindent magába foglaló néhány napon vagyunk túl. Mesélj nekünk egy kicsit részletesebben a Pest megyei kutatómentőszolgálatról. Szerintem a hallgatóink közül biztos bőven vannak olyanok, akik nem tudják, hogy mitől speciális ez a mentőszolgálat. Alapvetően azt szoktuk mondani a szolgálatunkról, hogy egy probléma megoldó szolgálat. Ez azt jelenti, hogy együttműködési szerződések alapján a katasztrófavédelemmel, rendőrséggel, mint a mentőszolgálattal dolgozunk közösen, és azokban a szituációkban kérik a segítségünket, amikor vagy nincs megfelelő szakértelemmel rendelkező munkatársuk, vagy pedig nincsen megfelelő szakfelszerelésük. Ez jellemzően Magyarország területén belül eltűnt embereknek a mentőkutyás vagy technikai eszközös felderítése, megkeresése, hogy itt beszéltünk drónokról és egyéb technikai eszközökről, hőkamerákról, illetve részt veszünk napi szinten a megsérült túrázóknak a megtalálásában, lementésében, és dolgozunk nagyon sokat a rendőrséggel különböző bűncselekmények áldozatainak felkutatásában. Nagyon sokat dolgozunk kötéltechnikában, mélyebb kutakból való mentés, vagy egyéb tárgyaknak a felhozása, tehát nagyon-nagyon szertágazó és izgalmas a mi munkánk. Egy korábbi műsorunkban már beszéltünk arról, hogy egy ilyen szituációra, most itt gondolok speciálisan a török és a szírföldrengésre, nem lehet felkészülni, nagyon nehéz rekonstruálni is egy ilyen szituációt. Hogyan képzik saját magukat? Egyrészt a Pest megyei kutatómentőszolgálatnak van egy olyan konténere, ami szűk térben való munkavégzésre lett kitalálva, és ebben a konténerben tudunk gyakorolni olyan szituációkat, amik a földrengésnél is előfordulnak, bontási munkálatokat. Mentőkutyáinkkal ugye heti szinten tréningezünk különböző épületbontásokon, nagyon sokat járunk külföldi tréning helyszínekről, vannak épített romterületek. Úgyhogy azt gondolom, hogy azért felkészülni fel lehet, értelemszerűen nehéz lemodellezni egy ilyen szituációt és annak minden érzelmi hátterét és töltetét, de magát a technikai részeket szerencsére van lehetőségünk gyakorolni. Meggondolom, nem ez az elsődleges, hiszen mi nem egy olyan területen élünk, vagy legalábbis nem egy gócpont közepén, ahol előfordulhat egy természeti katasztrófa. Nem, ugye nekünk az elsődleges és fő feladatunk, hogy Magyarország területén a magyar állampolgároknak tudjunk segíteni, hogyha erre a hivatásos szervek segítséget kérnek tőlünk, de párhuzamosan dolgozunk olyan szituációkban is, akár Magyarországon is, amikor egy-egy gázrobbanás történik mondjuk, tehát felkészülve kell készen létben állnunk, hogy tudjunk segíteni ezekben a helyzetekben, és értelemszerűen néhány évente azért történik egy-egy olyan nemzetközi katasztrófa, ahol szóba jött az, hogy akár Magyarországról is van értelme elindulni, és hogyha ilyen segítség el a háttérben, mint most a Külgazdaság és Külügyminisztérium, akkor van értelme, hiszen gyorsan tudtunk érkezni, és gyorsan tudtunk segíteni, és valójában emberéleteket tudtunk menteni. Uh-huh. Amikor itt korábban említette, hogy szűk helyeken kell helytállni, akkor abból már nagyon okosan következtettem, hogy klausztrofóbiások ne jelentkezzenek. Hogy lesz valakiből kutatómentő? Ugye nálunk mindenki önkéntesként dolgozik, úgyhogy egyrésztről kell egy olyan munkáltató, aki megengedi azt, hogy az ember kiteljesedjen ebben a tevékenységben. Alapvetően nálunk nem mondom, hogy milyen meggájverek vannak és mindenhez értenek, de olyan kollégákat, olyan önkénteseket keresünk, kutatunk, akik széles látókörrel és nyitottsággal rendelkeznek. Ugye vannak kutyások, akik a kutyákra specializáltak és kutyával élnek és dolgoznak, de elvárás feléjük is, hogy részt vegyenek az összes többi képzésen. Tehát kell egy olyan ember, aki
aki nem fél a szűk helyeken, nem fél ezektől a szituációktól, lelkes, van ideje, van egy támogató család mögött, illetve van egy olyan munkáltató, aki segíti azt, hogy akár a képzéseken, tréningeken, vagy akár az éles bevetéseken részt vehessen. Van erre egyébként intézményi képzés? Magyarországon így kutatásmentésre ilyen szinten nincsen, ugye részképzések vannak, amiken részt lehet venni, akár Magyarországon, akár pedig külföldi tanfolyamokon. Ezeket mindig keressük. Ugye magának a kutyáknak a képzése azért viszonylag nagy hagyománya van hazánkban is, illetve mi is nagyon sokat járunk külföldre, akár oktatni, akár tanulni. Ugye 20 éve foglalkozunk ezzel. A különböző technikai jellegű dolgoknak pedig van képzési rendszere, hogy itt a különböző mentőeszközöknek a használata az mind a katasztrófa oktatási központjának a képzési rendszerébe tartozik, úgyhogy fel lehet készülni majdnem mindenre, és el is lehet sajátítani majdnem mindent tanfolyamokkal. Gondolom ennek ellenére azért a helyszínen találkoztak olyan kihívásokkal, próbatételekkel, ami a kutatómentők számára is egy újdonság volt. Mesélne egy kicsit ezekről az élményekről? Igen, hogyha valaki így csak a külső képeket meg a történeteket látja, akkor nem feltétlenül lát bele abba, hogy milyen helyszíneken dolgozunk ilyenkor, milyen helyszíneken kell helytállni a kollégáknak. És így bár nagyon sok írt és íratlan szabály létezik arra, hogy hogyan kell dolgozni, de ezek a szabályok azért nagyon-nagyon rugalmasan működnek ezeken a helyszíneken, hogyha belegondolunk abban, hogy mondjuk egy 8-10 emeletes épület összeomlását követően teljesen az épület összelapulva 2-3 emelet magasságra, és ebben kell mindenféle biztonsági szempontok alapján, illetve műszaki mentőeszközök használatának szempontjait betartani, az nem mindig tökéletesen végrehajtható, úgyhogy elsődlegesen kell egy olyan ember, ugyanállunk van egy biztonsági tiszt, aki ilyenkor figyel arra, hogy a mi emberünknek ne legyen baja, és hogyha egy picit jobban bele mászunk abba, hogy mit is csinálunk mi, ugye kiérkezve a helyszínre van egy felderítési feladatunk, ennek a felderítésnek a része az, hogy már kutyák, illetve technikai eszközökkel a túlélőket keressük. Talán nem mindenkinek nyilvánvaló, hogy a nemzetközi mentés irányelvek alapján az a lényeg, hogy olyan embereket találjunk, akiket mi találunk meg, tehát vagy látjuk, vagy halljuk őket, vagy a kutyák élő személynek jelzik. Ezekkel lehet foglalkozni, és az irányelv azt mondja, hogy ők élveznek prioritást, akiket 6 órán belül ki lehet menteni a romok közül. Ez egy picit első, hogy furán hangzik, de ugye valami szabályrendszer alapján kell dolgozni a mentésben részvevő nemzetközi erőknek. Amikor felderítettünk, megtaláltuk az embert, prioritást állítunk föl, és utána kezdődik meg a mentési munka, ami hát minimum 6 óráig azért el szokott tartani, és ugye mindeközben nagyon-nagyon furcsa és izgalmas, megoldandó és néha határokat feszegető helyzetekkel találkozunk, és van a végén a beteljesülés, amikor mondjuk valakit ki tudunk menteni, ugye esetünk most 17 embert találtunk meg a romok alatt élve, és ebből 4 embernek a kimentése volt saját feladat, illetve a többinél pedig segítséget nyújtottunk más szervezeteknek, úgyhogy van pozitív visszacsatolás, és van motiváció abszolút. Mi az, amiben a kutyák segítenek elsősorban? Gondolom itt kiszagolják azokat az embereket, akiket keresnek és szeretnének megmenteni, csak ugye szerintem a hallgatóink nagy része velem együtt nem nagyon tudja elképzelni, hogy vannak kiképezve a kutyák, és mihez értenek. Ha nagyon-nagyon elveszem az ő hős szerepüket, és megfelelök rávilágítani arra, hogy ők hogyan működnek, úgy ők nagyon jók a bújócskában. A kiképzésük során embereket keresnek a romok alatt, és az emberekből ugye kiáramló szagmolekulákat szívják össze az orrukkal, és az ő feladatuk az, hogy ezeknek az élő személyeknek, tehát akinek van testhője, és ez a testhő párologtatja ki fel ezeket a szagmolekulákat, illetve mondjuk egy ember kilélegzik, és akkor is mindenféle molekulák mennek ki belőle. Ugye ezek valahogyan, főleg itt, hogyha hidegről beszélünk, ami most például Törökországban volt, akkor ugye mivel az emberi test meleg, ezért ezek a szagmolekulák próbálnak kijutni a hideg részből, és fölfelé áramlanak, és a kutya megy a romokon, ő arra van képezve, hogy ezeket megtalálja, és megpróbálja lepontosítani, és a forrásukat elkezdje ugatással jelezni. Ugye ez egy érdekes dolog, mert jelzi a kutya, hogy ott van valaki, de nem biztos, hogy valójában ott van az a személy, hiszen a romok között, ugye a földém szerkezeti, egyéb szerkezeti elemek között, ez a szag az elcsúszhat, úgyhogy a kutyának a feladata az, hogy jelezze, hogy hol lép ki a szag a romok közül, nekünk meg a feladatunk, hogy utána lepontosítsuk és megtaláljuk, hogy ahhoz képest a személy hol helyezkedik el. Nem csak az embereknek, de a kutyáknak is egy veszélyes terep lehet itt a romok között keresgélni. Honnan tudják a kutyák, hogy meddig mehetnek? Ugye ez leginkább a kutyavezetőkön
múlik, illetve a biztonsági szakember, illetve azon a statikuson, aki ilyenkor velünk dolgozik. Van benne veszély, bár hozzátenném, hogy romterületen működésünk során egyetlen egy kutyusunk sérült meg, inkább megsérülnek, amikor futkároznak boldogan mondjuk egy mezőn. Úgyhogy ő ugye azért kutyákat és időzőben használják, vagy használjuk ezekre a dolgokra, mert nagyon könnyes, nagyon jó mozgásúak, és értelemszerűen van az a határ, ahol már nem alkalmazzuk őket, hiszen ők a társaink velünk együtt élnek, tehát ők nem szolgálti kutyák, hanem saját gazdájukkal laknak otthon, úgyhogy azért vigyázzunk rájuk, de kihasználva azt, hogy ennyire jó mozgáskoordinációval rendelkeznek, nagyon furcsák és el tudnak jutni. Nem nagyon engedjük be őket a romok közé, romok alá, értelmes kereteken belül, akkor, hogyha a statikus úgy ítéli meg, hogy annak van létjogosultsága, vigyázunk rájuk meg magunkra, és nem akarunk balesetet okozni, és nem akarunk baleset részesé lenni. Mennyi idős kortól lehet őket bevetésre vinni, és egyáltalán mekkora az az időintervallum, ami kiképzik a kutyákat? Mi a Nemzetközi Mentőkutyás Szövetség vizsgarendszerében dolgozunk, ez azt jelenti, hogy egyrészt a tagszervezetek vagyunk, másrésztről pedig azt, hogy évente vizsgáztatjuk őket. Nagyjából az első vizsga lehetőség az ilyen 16-18 hónapos korban lehetséges. Ez még nem azt jelenti, hogy ez a kutya az jó mentőkutya, hanem egy alapvető vizsgát le tud tenni. Mi általában ilyen 2 éves kor körül mondjuk azt, hogy mondjuk már egy magyarországi személykeresésre szívesen elvisszük azt a kutyust, és a tapasztalatunk az, hogy 3-4 éves korára érik meg olyan szinten, lesz annyi tapasztalata a tréningeken, a bevetéseken, hogy itt nem csak a személykeresés egy fontos része, hanem az is, hogy odaig el kell jutni, tehát itt a földrengésnél azért egy kutyának nagyon nagy kihívás az, hogy a gazdi elkezd készülni, összepakolni, busszal utazunk, azt követően repülőre szállunk, megérkezünk, várakozunk, tehát ez mind-mind egy tanítandó és tanulandó feladat, és utána jön csak a lényeg maga a személykeresés. Úgyhogy kb. Ilyen 3-4 éves korukra érnek el arra a szintre, hogy valójában működőképesek, és ezt a működőképességet fönn tudják tartani néhány napon keresztül ezeken a helyszíneken is. Szerintem az senkinek nem kérdés, hogy egy ilyen kutyus rengeteget ér, de nem is tudom, hogy lehet ezt kifejezni, akár pénzösszegben, hogy mekkora az eszmély értéke a kutyáknak. Hát nem tudnám megmondani, tényleg társaink velünk élnek, nem tudnám pénzesíteni. Azt tudom mondani, hogy a kiképzésük az kb. Milyen összegeket emész föl, egyszer kiszámoltuk közösen más kollégákkal, és ilyen 1.200.000 forint éves szinten az, amit rájuk költünk az utazásokkal, a tréningekkel, az állatorvos részekkel, de ez, ha felszorozzuk, akkor sem adja meg az értékét, tehát nincs az a pénz, amiért egy ilyen kutyát értékesítenénk bárhol is. Kicsit úgy vannak vele, mintha mindenkinek a sajátja lenne a csapaton belül? Hát annyira úgy vagyunk, hogy mindenkinek a sajátja. Aha! Mindenkinek akkor van egy kutyája, amivel dolgozik. Hát, vagy akár több kutyusa is, tehát nálunk a kutyások, akik most kint voltak, ugye Zulu, vagy német Welsh volt, Tigi, aki egy labrador, Phobos, aki labrador, illetve Báz, aki keverék kutya, nekik mind a kutyavezetőik, a gazdáik, és otthon velük élnek, és élik boldogan a kutya életüket, és amikor jönnek tréningre, akkor mentőkutyává válnak, amikor kiutazunk, akkor mentőkutyává, tehát ők családi kutyák. Na ezt akartam kérdezni, igen, hogy otthon a kutya ugyanúgy tudja, hogy most letettem a lantot, és akkor délután 5 után már nem dolgozom. Én a saját kutyámból tudok indulni, vagy saját kutyáimból, ők ugye otthon házat őriznek, ugye itt van Szimba, aki most már mondjuk egy picit öregebb annál, hogy ilyen helyre vigyük, de ő nagyon sok mindent letett az asztal élete során, de otthon nem tudja a nevét, és szemetest pakol ki, és kanapén alszik, és játszik, és házat őriz, úgyhogy ők kutyák, és talán így a jó, és hogyha megöregednek, akkor meg teljes értékűre, akkor a lényeg nekik, úgyhogy velünk élnek, velünk vannak, és családi kutyusok ők amúgy. Na, még egy kérdést engedjen meg nekem ezzel kapcsolatban, aztán áttérünk tényleg a személyes élményekre még, amit odakint megéltek. A honlapjukon azt írták, hogy különböző képességekkel rendelkeznek a kutyák. Ez mit jelent pontosan? A különböző képességek, ugye, hát beszélünk szakterületekről, itt az egyik az, hogy romon tudnak kutatni, a másik az, hogy területen tudnak kutatni, tehát erdőben tudnak kutatni, ugye léteznek nyomkövető kutyák, ezen külön képességek, illetve ez a kiutazó csapat most úgy lett összeállítva, hogy vannak benne gyorsan mozgó kutyák, ezek általában a juhász kutyák, akik nagy területeket képesek nagyon gyorsan lekeresni, és vannak benne lassabb mozgású kutyák, akik meg picit pontosabban tudnak dolgozni, és általában úgy szokott lenni, hogy egy gyors kutya nagy
nagyon gyorsan átkeresi a romterületet, és megérzi azt, hogy hol van mondjuk a romok alatt élő személy, de a lepontosításnál ugye egy kutyának nem hiszünk, mert ők is emberek és tévedhetnek, úgyhogy ilyenkor mindig egy kontrollkutyát ráviszünk, amivel egy lassabb, komótosabban mozgó kutya, általában labradorok ezek, viszont szőszmetölősebben adott esetben pontosabban tudja megtalálni a szagnak a forrását, vagy más szemszögből megközelíteni, és ebből a két típusból, két tudásból rakjuk össze a végleges jelzési helyet, és mindig ez szokott lenni a legeredményesebb. Hát nélkülük gyakorlatilag csak fél munkát tudnának végezni, igaz? Sőt, még annyit sem, tehát hogy csak ha végig gondoljuk logikusan, hogy állunk egy összeomlott Budapest belvárosában, lehet nekünk bármilyen kameránk és bármilyen hiper-szuper eszközünk, de a kutyák percek alatt át tudnak nézni több száz négyzetmétereket, amire mi adott esetben föl sem tudunk mászni, vagy föl sem merünk mászni, tehát nélkülük ez az egész szakma nem működik. És akkor beszéljünk picit arról, amit már említett, hogy milyen sok életet segítettek megmenteni, és hogy 4 élet kötődött akkor ugye a Pest megyei kutatómentőszolgálat munkájához. Erről tudna egy kicsit részletesebben beszélni, hogy hogyan zajlott, illetve hogy érintette a csapatot? Igen, abszolút, nagyon frissek az élmények, és úgy mondjuk most, hogy 4 és felett mentettünk, majd mindjárt elmondom, hogy miért. Ugye, amikor kiérkeztünk, akkor gyakorlatilag az első csapatok között lehettünk, hiszen nagyon gyorsan értünk ki az országba, a katasztrófát sújtott területbe, és a nemzetközi irányításban azt kérték, hogy gyorsan menjünk és kezdjünk el dolgozni, úgyhogy miközben építettük a műveleti bázisunkat, az alattáborunkat, közben már a kutyás egységek, illetve a szakemberek kint voltak, és gyakorlatilag olyan volt, mint egy nagyon-nagyon rossz amerikai katasztrófa film az egész, hogy mentünk, és mindenhonnan segítséget kértek, és mindenhol azt mondták, hogy túlélők vannak magát, ugye, ekkor még nem járt senki mentőcsapat azon a területen. És ahogy mentünk, dolgoztunk a kutyákkal, technikai eszközökkel, mindenhol túlélőket találtunk, olyanokat, akikkel tudtunk kommunikálni, vagy jelezte a kutyánk, vagy kamerával meg tudtuk őket találni. Tehát gyakorlatilag annyi pozitív dolog történt velünk akkor, hogy ezt viszonylag nehéz volt feldolgozni, tehát az ember azt gondolja, hogy ilyenkor a negatívat nehéz, de ez a pozitívat is nagyon nehéz volt, hiszen nem volt annyi mentőcsapat még akkor ott a környéken se, hogy mindenkivel el tudjunk kezdeni foglalkozni, úgyhogy így a szakma szabályai szerint mérlegeltük a helyzetet, és úgy indult el maga a mentési folyamat, és valószínűleg, hogyha még tovább mentünk, akkor még több túlélt talán, de így 17 ember túlélése fűződik a nevünkhöz. Ugye ilyenkor úgy lehet elképzelni, hogy az általunk visszaszolgáltatott információk alapján döntést hoznak bent az irányításba, hogy hol kezdjünk el dolgozni, ezt ilyen épülettriázsnak hívják, ahol elmondjuk, hogy mit látunk, milyen épület, milyen üregek vannak benne, hány jelzésünk van, és akkor ebben van egy ilyen értékelési rendszer. És ugye elkezdtünk dolgozni, és gyakorlatilag az első megmentett életünk az egy másfél éves gyermek volt, ami iszonyatos erőt és azt gondolom, hogy motivációt és mindent adott a csapatnak, és ami nekünk a legjobban maradandó ebből az egész mentési szituáció volt Törökországban, hogy valamiért olyan szerencsénk volt, hogy családokat mentettünk, tehát hogy nem csak egy gyereket tudtunk megmenteni, hanem meg tudtuk menteni a hozzátartozóját, pár órával később kiemeltük a nagypapáját a romok alól, és nagyon, nagyon jó érzés volt látni őket, hogy találkoznak kint a romokon kívül is. Illetve ugyanígy egy anyukát és a gyermekét tudtuk kimenteni egy következő napon, és a 4 és felett azért mondjuk, mert volt egy 15 éves gyermek, akinek a mentését mi kezdtük el, de abban a szituációban, abban a helyzetben nem lehetett tovább folytatni, és nagyjából elvesztettük vele a kontaktot is, ez így elsőre furán hangzik, de amikor nem fér hozzá a mentőcsapat annál jobban, mint hogy kommunikál vele, és ez a kommunikáció megszűnik, akkor van ez az a pont, amikor tovább kell menni, és más potenciálisabban életképesebb embereket kell tudni megmenteni. Viszont megkaptuk a hírt, hogy a bontási munkálatok közben a törökök ki tudták emelni, úgyhogy nála jártunk kint most 2 nappal ezelőtt, és találkoztunk vele élőbe, és elbeszéltük a dolgot, úgyhogy ő a feledik, 4 és fél. És milyen egészségi állapotban van? Mert hogy azt olvastam, hogy rendkívül sok időt töltött a romok alatt. Igen, ő több mint 100 órát töltött a romok alatt, és ebből most már tudjuk azt is, hogy ugye mi 36 órával később érkeztünk, még 36 órát töltöttünk el vele, és ott a környéken levő embereknek a kimentésével. Úgy tett, hogy ő legalább még egy 30 órát volt már eszméletlen állapotban a romok alatt, ugye nem is emlékszik már semmire. Viszont most, amikor találkoztam vele a kórházba, akkor nagyon, egyébként nagyon-nagyon pozitívan annyit mondott, hogy emlékszik ránk. Mi vagyunk azok, akik nem törökül beszéltünk, ide jó minden.
és hogy mi vagyunk azok, akik vizet kért, és nem adtunk neki sokszor elég vizet, mert ugye az orvosunk javaslatára mindig csak ilyen pici apró kortyokat kaphatott, hogy nehogy valami legyen. Úgyhogy egyébként teljesen képben volt, nagyon kedves volt, nagyon-nagyon, amúgy ahhoz képest, amin átment, nagyon jó állapotban, ugye elvesztette nagyon sok családtagját, édesanyja és 3 lánytestvére maradt vele. Sajnos az egyik lábát amputálni kellett, illetve a másik lába is, hát nem néz ki olyan jól, de az orvos elmondása szerint az fogja tudni használni, úgyhogy hát nehéz jövő és nehéz élet vár rá, de életben van. Igen, azt gondolom, hogy ilyenkor, amikor felcsendül a rehabilitáció szó, akkor ez mégiscsak egy megváltás lehet ennyi idő után, amikor az ember esetleg elveszíti a reményt, vagy hát ugye a maradék időt már eszméletlenül töltik. Hogyan lehet túlélni egyébként több mint 100 órát a romok alatt? Nyilván neki érkezett valamennyi segítség a szolgálat csapatának képében, hogy egy pár korty vizet tudott inni, de gondolom, hogy ez lehetetlen, hogyha esetleg nem úgy rekednek a romok alatt, hogy valamiféle víz vagy élelem a közelükben van, amivel túl tudnák élni. Azt gondolom, meg a szakma is azt gondolja erről, hogy 72 óra után már valójában csodáról beszélünk, hogyha valaki túléli. Ugye mindig hallunk földöngéseknél ilyen csodával határos történeteket, most mi is átéltünk egyet, de valójában a realitás talán maradva általában ez úgy szokott működni, hogy ugye a földöngés után a legtöbb emberi életet maguk a hozzátartozók mentik meg, hiszen kézzel, akit tudnak, kiszednek a romok közül. Következő beavatkozók ugye a helyi katasztrófavédelmi szervek, katonák, akik mentenek, és mi csak a 3. lépcső vagyunk, mint nemzetközi mentőerő, és ugye a legvégén a csodákat pedig mindig újra a helyiek tudják végrehajtani, akik pedig már munkagépekkel bontják. Én elképzelni nem tudom itt saját magamról, hogy ennyi órán keresztül hogyan lehet életben maradni. Nem is voltam még ilyen szituációban, de azért nagyon nehéz belélni magát az embernek, hogy ebben a szorult helyzetben víz, élelem nélkül valójában meddig bírná a mi picit elkényelmesedett testünk ezt. Talán az is nagyon sokat számít, hogyha valaki ott van velük, tehát azért itt láttunk testvérpárokat, apa-fia fotókat, hogy együtt szabadultak ki, vagy egymás mellett voltak. Nem tudom, ön mit gondol erről, de biztos rengeteget jelent azért, hogyha egy családtagunk fogja a kezünket ebben a szorult helyzetben. Még egy kérdést engedjen meg itt az interjúnk végére, hogy hogyan társult a Hungary Helps program ehhez az akcióhoz, hogyan segítette önöket? Gyakorlatilag az első pillanatoktól kezdődően teljes mértékben olyan támogatást kaptunk, mint még soha. Ez egyrésztről a szervezésbeni támogatás, másrésztről pedig ugye a kiutazásunknak a költségét, illetve az azzal kapcsolatos repülőjegyeknek a szervezését, valamint a mostani felszereléseknek ugye itt a visszapótlását, mert azt is látni kell ebbe, hogy amikor kiutazik egy 20 fős csapat, akkor itthonról viszünk mindent, ételt, italt, ami kinti léthez szükséges. Úgyhogy gyakorlatilag most ilyen nagyon kényelmes pozícióban voltunk, és azt tudjuk mondani, hogy nagyon-nagyon arra tudtunk koncentrálni, ami mi feladatunk, és minden háttérszervezés és háttérmunkát pedig nagyon profin segítettek nekünk, úgyhogy végre egyszer menteni mentünk, és nem szervezni. A jövőben is ilyen sikeres munkát kívánok önöknek, és nagyon szépen köszönöm, hogy ránk szánta az idejét. Balázs Lászlót hallották, a Pest megyei kutatómentőszolgálat vezetőjét. Köszönjük szépen is. Ha szeretnék visszahallgatni a műsorainkat, ne feledjék, megtehetik a Spirit FM, Spotify és YouTube oldalain. Köszönjük, hogy velünk tartottak, innen folytatjuk.